A rovarok az állatvilág legnépesebb osztálya. Nagyjából 1 millió ismert rovarfaj él a Földön, az ismert állatfajok több mint fele a rovarok osztályába tartozik. A rovarok az ízeltlábúak törzsébe, azon belül a hatlábúak altörzsébe tartoznak. A rovarok osztályába tartoznak a bogarak, a fülbemászók, a fogólábúak, az ősrovarok, a szitakötők, a kérészek, az álkérészek, az egyenes szárnyúak, a tetvek, a kabócák, a tripszek, a poloskák, a tevenyakúak, a vízifáttyolkák, a recésszárnyúak, a hártyásszárnyúak, a tegzesek, a lepkék, a bolhák, a csőrös rovarok, valamint a kétszárnyúak. A rovarok teste 3 fő részből áll: fej, torr és potrok. Testüket kitimből álló külső váz védi. Mivel ez a kemény külső váz nem tágulékony, ezért a rovarok rendszeres időközönként vedlenek, és új kiten páncélt növesztenek. A rovarok keringési rendszere nyílt rendszer, testükben a vér és a nyirokfolyadék keveredik. Ezt a testfolyadékot, ami csak tápanyagokat szállít, egy csőszív keringeti. Idegrendszerük dúcidegrendszer, amely 3 feji dúcból és egy hasdúcláncból áll. A rovaroknak 3 pár ízelt lábuk van, melyeken apró szőrök és sörték találhatóak, melyek érzékelő szervek. Ezekkel az érzékelő szervekkel érzékelik a szagokat, a légmozgást és az ízeket is. A közép és az utótor hátán egy pár szárny helyezkedik el. A legtöbb rovarnak 2 pár szárnya van, a legjellemzőbb kivételek a kétszárnyúak, amelyek csak egy pár szárnnyal rendelkeznek. Viszont a rovarok lehetnek elsődlegesen, vagy másodlagosan szárnyatlanok is, mint például a tetvek, vagy a bolhák. Szemük összetett szem. A fejen található a páros csáp, amely a rovarok tapintó és szaglószerve. A rovarok fejlődése nem egységes. Az egyes rovarfajok 3 féle módon fejlődnek kifejlett rovarrá. Az első fejlődési mód a teljes átalakulás, melynek során a petéből lárva, majd abból báb lesz, és végül a bábból előbújik a kifejlett rovar, amit imágónak is nevezünk. Így fejlődnek a bogarak, a lepkék, a méhfélék és a legyek is. A második fejlődés típus az átváltozás, itt a lerakott petéből lárva lesz, majd abból a kifejlett rovar, tehát ennél a folyamatnál kimarad a bábszakasz. A harmadik fejlődés típus a kifejlés, ennél a fejlődési típusnál a petéből lárva lesz, ami testfelépítésében ugyanúgy néz ki, mint a kifejlett rovar, csak persze méretileg kisebb, így fejlődnek a tütkök, szöcskék és a sáskák. A rovarok legfontosabb munkája a növények beporzása.
beporzóknak nevezzük azokat az állatokat, amelyek hozzájárulnak a virágporok szállításához, és ezzel a növények szaporodásához. Becslések szerint a Földön élő virágos növényfajok 75-95%-ának az állatok segítségére van szüksége a beporzáshoz. Általában a szirommal és nektáriummal rendelkező virágokat a méhek, darazsak, lepkék és egyéb más rovarfajok porozzák be, a leginkább ismert beporzó rovarok a méhek. A méhek különböző fajai világszerte elterjedtek. A tudomány mai állása szerint az első méhfélék 100 millió évvel ezelőtt jelentek meg. A házi méh tartása az egész világon elterjedt tevékenység, mivel ezek a méhek, beporzó tevékenységük és méztermelésük lévén fontos szerepet játszanak az élelmiszerellátásban és a mezőgazdaságban. Ezek a kis, szorgos rovarok az államalkotó rovarok közé tartoznak. A méh család élén a királynő áll. A kolónia többi részét a herék és a dolgozók alkotják. Amikor a család túl nagyra duzzad, megtörténhet a kirajzás. Erre általában májusban vagy júniusban kerülhet sor. A méhek virágporral és nektárral táplálkoznak, melyet a dolgozók gyűjtenek be. A virágport a hátsó lábukon lévő szőrzet segítségével tudják elszállítani, melyet elraktároznak, és mézet készítenek belőle. A herék átlagosan 60 napot élnek, és egyetlen feladatuk a megtermékenyítés. A tavasszal és nyáron született dolgozók 40-50 napot élnek. A dolgozók mind nőstények, és ők rendelkeznek fullánkkal. A heréknek nincs fullánkjuk, de nem is hagyják el a kaptárat. Néhány lenyűgöző furcsaság a rovarvilágból. Egy érdekesség a szitakötőkről, hogy bár 3 pár lábuk van, mégsem képesek velük járni, csak repülni képesek. A legöregebb rovarfaj a szitakötő, amely már 300 millió éve van jelen bolygónkon. A ganajtúró bogár testének több mint 1000-szeresét képes tolni maga előtt. A világ legnagyobb bogara a Brazíliában élő óriás cincér, amely 17 cm hosszúra is megnő. A rovarok nagy részének van füle, de nem a fejükön, hanem a potrohukon. A méhek másodpercenként akár 230-szor is csaphatnak a szárnyukkal, ami közel 14 000 szárnycsapás percenként.
Az atlaszlepke néhány hétig tartó élete alatt egyáltalán nem eszik, energiáját a hernyó korában felhalmozott tápanyagból nyeri.